Alig haladt valamire. He has hardly made any progress. He has hardly made any progress. A specifikáció szerint valósította meg. He implemented it as per the specification. He implemented it as per the specification. Folyamatosan halad. He keeps making progress. He keeps making progress. Hét éves futamidővel nyújtott kölcsön. A loan with a 7-year maturity. A loan with a 7-year maturity. A fel nem használt kifizetések visszakerülnek a nemzeti tartalékba. And used payments will revert to the National Reserve. And used payments will revert to the National Reserve. Eltávolítani a veszteséget a folyamatból. Eliminate waste from the process. Eliminate waste from the process. Nem értékteremtő tevékenységek. Non-value adding activities. Non-value adding activities. A pénzügyi technológiára specializálódott cégek a banki ellátást kiegészítő szolgáltatást nyújtanak. Fintech companies provide a complementary service to that of banks. Fintech companies provide a complementary service to that of banks. A megbeszélésen való részvétel kötelező. Attending the meeting is mandatory. Attending the meeting is mandatory. A szabályok nem vonatkoznak rád. The rules do not apply to you. The rules do not apply to you. Fontolóra veszem. I will take it under advisement. I will take it under advisement. Lehet, hogy néhány tényt nem vettél figyelembe. You might have overlooked some facts. You might have overlooked some facts. Ragaszkodom a szabályokhoz. I stick to the rules. I stick to the rules. Kérlek, válaszolj a meghívásra. Please respond to the invitation. Please respond to the invitation. Több mint 200 ügyfelünk van. We have more than 200 clients. We have more than 200 clients. Nem tudott kifogást találni, hogy miért késett. He couldn't find any excuse as to why he was late. He couldn't find any excuse as to why he was late. Te nem kaptad meg az összefoglalót a megbeszélésről. Haven't you received the memo? Haven't you received the memo? Az építési projekt egy új megegyezés szerint indult el. The building project commenced under a new agreement.
The building project commenced under a new agreement. Jogtalan szerződés megszüntetés. Wrongful termination of contract. Wrongful termination of contract. 30 napig fellebbezhetsz. You may appeal for 30 days. You may appeal for 30 days. Jó teljesítményének elismeréseként. As an acknowledgement of his good performance. As an acknowledgement of his good performance. Az elektronikus másolatokat e-mailen küldeni. Deliver the soft copies via email. Deliver the soft copies via email. El kell készülnie holnapra. It will have to be done by tomorrow. It will have to be done by tomorrow. A szorgalom javítja az esélyeidet a sikerre. Diligence improves your chances to succeed. Diligence improves your chances to succeed. Csökkentenünk kellene a költségnövekedés negatív hatását. We should mitigate the negative impact of increasing costs. We should mitigate the negative impact of increasing costs. Készíts egy fejlesztési tervet, hogy fejleszd technikai jellegű készségeidet. Make a development plan to improve your technical skills. Make a development plan to improve your technical skills. Minden menedzsernek tartania kell magát a cég szabta határidőkhöz. All managers must adhere to the deadlines set by the company. All managers must adhere to the deadlines set by the company. Az utolsó 2 feltétel a szerződésben veszélyre figyelmeztetett. The last 2 conditions in the contract raised a red flag. The last 2 conditions in the contract raised a red flag. Más körülmények között egyetértenék. I would agree under different circumstances. I would agree under different circumstances. A fiatal kollégák gyorsabban alkalmazkodnak a változáshoz. Young employees can adapt to change faster. Young employees can adapt to change faster. A túlzott elégedettség veszélyes csapda a sikeres cégek számára. Complacency is a dangerous trap for successful companies. Complacency is a dangerous trap for successful companies. A számítógépet septében megjavították. The computer was fixed on the fly. The computer was fixed on the fly. Minden érvet összevetettünk, mielőtt meghoztuk a döntést. We evaluated all arguments before making a decision. We evaluated all arguments before making a decision. Kell, hogy legyenek módszereid a vitarendezésre. You need to have dispute resolution procedures in place. You need to have dispute resolution procedures in place.
Arra a megállapításra jutottunk, hogy a tervet végre kell hajtani. We have come to the conclusion that the scheme should be implemented. We have come to the conclusion that the scheme should be implemented. Lejárt az idő, be kell fejeznünk a megbeszélést. Time is up, we need to conclude the meeting. Time is up, we need to conclude the meeting. Délre be kell fejeznünk ezt a munkát. We need to wrap up this work by noon. We need to wrap up this work by noon. A karbantartási vezető a műhelyben van egész nap. The maintenance manager is in the workshop all day. The maintenance manager is in the workshop all day. Nagyon köszönöm a türelmét. I appreciate your patience. I appreciate your patience. Három évente lecseréli az autóját a legújabb típusra. He upgrades his car to the most recent model every 3 years. He upgrades his car to the most recent model every 3 years. A főnökömet teljesen lefoglalja a jövő évi költségvetés. My boss is preoccupied with next year's budget. My boss is preoccupied with next year's budget. Az előfizetős szolgáltatások általában kínálnak éves előfizetői csomagot. Subscription services usually offer annual plans. Subscription services usually offer annual plans. Egy jobb internet szolgáltatót keresek. I am looking for a better internet service provider. I am looking for a better internet service provider. Nincs térerő az irodámban, ezért telefonálok a folyosóról. I don't have a signal in my office, that's why I'm making calls from the corridor. I don't have a signal in my office, that's why I'm making calls from the corridor. A legtöbb csevegő alkalmazás biztosít üzenettitkosítást mostanság. Most chat apps provide message encryption nowadays. Most chat apps provide message encryption nowadays. Nem tudtam rávenni, hogy ejtse a vádakat. I couldn't get him to drop the charges. I couldn't get him to drop the charges. Távoli segítségnyújtást is kínálnak. They also offer remote support. They also offer remote support. Kérlek, haladj tovább a feladattal az előzőleg megbeszéltek alapján. Please proceed with the task as per our earlier discussion. Please proceed with the task as per our earlier discussion. Tegnapi e-mail levelezésünk alapján. Based on our email correspondence yesterday. Based on our email correspondence yesterday. Megkaptam az első körös ajánlatokat a vállalkozóktól. I have received the first round offers from the contractors.
I have received the first round offers from the contractors. Először el kell bontanunk a meglévő épületeket. We have to demolish the existing buildings first. We have to demolish the existing buildings first. Az új kommunikációs vezető toborzása elkezdődött. Recruitment for a new communications manager has begun. Recruitment for a new communications manager has begun. A felvételi folyamat tovább tart mostanában. The hiring process takes longer nowadays. The hiring process takes longer nowadays. Ez a tárgyalás már körülbelül 1 éve húzódik. This negotiation has been dragging on for about a year now. This negotiation has been dragging on for about a year now. Az elkopott alkatrészek cseréje jövő héten esedékes. The replacement of worn-out parts is due next week. The replacement of worn-out parts is due next week. Évtizedekre van szükség, hogy elsajátítsd ezt a szakmát. You need decades to master this profession. You need decades to master this profession. A vezetőknek felelősséget kell vállalniuk a problémáért. The managers have to take ownership of the issue. The managers have to take ownership of the issue. Először ki kell értékelni a pénzügyi hatást. The financial impact must be evaluated first. The financial impact must be evaluated first. Különleges munkakörülmények a gyengén látó kollégáknak. Special work conditions for the visually impaired colleagues. Special work conditions for the visually impaired colleagues. Ez kizárólag személyes használatra van szánva. It is intended solely for personal use. It is intended solely for personal use. Ezennel tájékoztatjuk Önt az alábbiakról. You are hereby notified about the following. You are hereby notified about the following. A következő tartalom közzététele szigorúan tilos. Disclosure of the following content is strictly prohibited. Disclosure of the following content is strictly prohibited. Küszködünk a cél elérésével. We are struggling to reach the target. We are struggling to reach the target. Megpróbálja elkerülni a szembesítést. He tries to avoid confrontation. He tries to avoid confrontation. Eva épp annyira hozzáértő, mint férfi kollégái. Eva is just as competent as her male colleagues. Eva is just as competent as her male colleagues. A gépesítés miatt a képességeim egy része feleslegessé vált. Some of my skills have become obsolete due to automation.
Some of my skills have become obsolete due to automation. A fiatal kollégák sokkal lelkesebben fogadják el a változást. Young employees are more eager to embrace change. Young employees are more eager to embrace change. A kölcsönfelvételhez jó hitelminősítésem kell, hogy legyen. I must have a good credit rating to get a loan. I must have a good credit rating to get a loan. Adj neki egy kis bizalmat, meg tudja csinálni. Please give him some credit, he can do it. Please give him some credit, he can do it. Köszönöm az elismerést, de ez a csapatom érdeme. Thanks for the acknowledgement, but the credit goes to my team. Thanks for the acknowledgement, but the credit goes to my team. Ez a két rész a kiemelendő a tegnapi megbeszéléssel kapcsolatban. These two were the highlights of yesterday's meeting. These two were the highlights of yesterday's meeting. Széleskörű képességekkel rendelkezik. He has a broad set of skills. He has a broad set of skills. Köszönöm, hogy csatlakoztál a késői értesítés ellenére. Thanks for joining on such a short notice. Thanks for joining on such a short notice. Felülbírálhatod az alapbeállítást. You can override the default setting. You can override the default setting. Kiemelt jogosultsággal kell rendelkezned ahhoz, hogy megnyithasd ezt a dokumentumot. You must have elevated privileges to open this document. You must have elevated privileges to open this document. Mutatok majd a tervről egy előnézetet, mielőtt befejezem. I'll show you a preview of the design before I finish it. I'll show you a preview of the design before I finish it. A jelentkezésed érvénytelen volt egy elírás miatt. Your application was invalid due to a typo. Your application was invalid due to a typo. Elbocsátásának oka még nem ismert. The reason for his dismissal is not yet known. The reason for his dismissal is not yet known. A termék prototípusok hasznosak még akkor is, ha hibásak. Product prototypes are useful even if they have flaws. Product prototypes are useful even if they have flaws. Kettő osztályértekezletet tartottam ebben a hónapban. I held 2 department meetings this month. I held 2 department meetings this month. Kérlek, délig válaszolj minden vevői kérésre. Please respond to all customer requests by noon. Please respond to all customer requests by noon. A kiadásait nyomon kell követnie. He must keep track of his expenses.
He must keep track of his expenses. Már nem tudok lépést tartani a szervezeti változásokkal. I can't keep up with all the organizational changes anymore. I can't keep up with all the organizational changes anymore. Az osztály az eredeti méretének felére csökkent január óta. The department has shrunk to half its original size since January. The department has shrunk to half its original size since January. Bármilyen változtatás a terméken ismételt jóváhagyást igényel. Any alteration to the product is subject for reapproval. Any alteration to the product is subject for reapproval. Változás az eredeti igényhez képest. Change against the original request. Change against the original request. Megszereztek minden engedélyt és jóváhagyást. They obtained all permits and approvals. They obtained all permits and approvals. A számlák alapos felülvizsgálata. The in-depth review of the invoices. The in-depth review of the invoices. Alaposan megvizsgáltuk a problémát a főnökömmel. We took a deep dive into the issue with my boss. We took a deep dive into the issue with my boss. Megelőző karbantartással el tudod kerülni a gépek leállását. Preventive maintenance can help you avoid machine breakdowns. Preventive maintenance can help you avoid machine breakdowns. Az áramszünet egy órányi nem tervezett állásidőt okozott. The power shortage caused an hour of unplanned downtime. The power shortage caused an hour of unplanned downtime. Meg akarja vásárolni a felesleges készletünket. He wants to buy our obsolete inventory. He wants to buy our obsolete inventory. Ha komolyan gondolod a vásárlást, akkor tegyél ajánlatot. If you are serious about the purchase, then make an offer. If you are serious about the purchase, then make an offer. Hat közgazdász jó előre megjósolta a pénzügyi válságot. 6 economists had predicted the financial crisis well ahead of time. 6 economists had predicted the financial crisis well ahead of time. A tesztet elhalasztották egy váratlan hálózati üzemzavar miatt. The test is postponed due to an unexpected network malfunction. The test is postponed due to an unexpected network malfunction. A gyógyszertárak csak orvosok által kiállított recepteket fogadhatnak el. Pharmacies can only accept prescriptions issued by doctors. Pharmacies can only accept prescriptions issued by doctors. Ezt a weboldalt nem hagyta jóvá a szervezetünk. This website has not been sanctioned by our organization. This website has not been sanctioned by our organization.
Az egészségügy az egyik legvitatottabb politikai téma az Egyesült Államokban. Healthcare is one of the most debated political topics in the U.S. Healthcare is one of the most debated political topics in the U.S. A bevándorlást kemény viták övezik az EU-ban. Immigration is being discussed heavily in the EU. Immigration is being discussed heavily in the EU. Az aktuális évi eredményeink jobbak, mint a tavalyiak voltak ugyanebben az időszakban. Our year-to-date results are better than they were this time last year. Our year-to-date results are better than they were this time last year. %2 a tervezett eladásaink fölött vagyunk. We are 2% ahead of our sales plan. We are 2% ahead of our sales plan. Az új film megnövelte fogyasztói eladásainkat. The new movie has driven our consumer sales up. The new movie has driven our consumer sales up. A cége a fizetésképtelenség szélén áll. His company is on the edge of insolvency. His company is on the edge of insolvency. A termékemet 10 országban terjesztik. My product is distributed across 10 countries. My product is distributed across 10 countries. Ma használtam először az önkiszolgáló kasszát. Today I used the self-service cashier for the first time. Today I used the self-service cashier for the first time. Fizetőképességi problémájuk van a késedelmes kifizetések miatt. They have a liquidity issue due to late payments. They have a liquidity issue due to late payments. A bérleti díj befizetés hétfőn esedékes. The payment for rent is due next Monday. The payment for rent is due next Monday. A változást fokozatos lépésekben kell bevezetni. The change must be introduced in incremental steps. The change must be introduced in incremental steps. Ne próbáld újra feltalálni a spanyol viaszt. Don't try to reinvent the wheel. Don't try to reinvent the wheel. A fenntartható anyagok iránti kereslet megnőtt a környezetvédelmi okok miatt. The demand for sustainable materials has increased due to environmental reasons. The demand for sustainable materials has increased due to environmental reasons. Nem győzöm eléggé hangsúlyozni a részlegek közötti együttműködés jelentőségét. I can't stress enough the significance of cooperation among divisions. I can't stress enough the significance of cooperation among divisions. Eléggé esélytelen, de megduplázhatjuk a profitunkat, ha beválik. It's a long shot, but we could double our profits if we succeed. It's a long shot, but we could double our profits if we succeed. Kérlek, olvasd el a megbeszélés előtt.
Please read it prior to the meeting. Please read it prior to the meeting. Egy kis útmutatásra van szüksége az informatikai szabályzat kapcsán. He needs a little guidance with the IT policy. He needs a little guidance with the IT policy. Válaszolt, de nem volt érdemi megjegyzése. He responded, but didn't have any substantive comments. He responded, but didn't have any substantive comments. A főoldalnak megnyerőnek kell lennie. The front page must be engaging. The front page must be engaging. Egy hajszál választja el a tanácsot a kritikától. There's a fine line between advice and criticism. There's a fine line between advice and criticism. Előléptetett az erőfeszítéseim elismeréseképpen. He acknowledged my endeavors by giving me a promotion. He acknowledged my endeavors by giving me a promotion. Arra törekszünk, hogy a legjobb munkáltató legyünk a városban. Our ambition is to become the best employer in the city. Our ambition is to become the best employer in the city.